Jaj. Ez aranyos. Ezt senki se fog bántani. Levideóztam. Nagyon vicces. Ő tök cuki volt. Nem bár, üljél rá, vagy kapd be. Mondtam valamit. Ott a füst, azt is lekapom. Nem gyullad meg, oda raktam. Nem fog meggyulladni, mert vizes. Apa, a füstöt is lekapom. Nagyon cuki volt. Mi volt ez? Ja, valaki rálépett a Györgyök Petróra, mert én úgy csináltam, hogy nézd, fogtam az acskót, így fogtam, egy picit. Oda! Figyelem, most egy hatalmas van. Az anyukám kezében van. Hallod már meg, Isten! Ne undok! Gyere onnan! Ne undok az öndútól. Megyünk a padhoz! Mindenki jöjjön a padhoz! Zoli! Az tök jó volt. Olyan volt, mint hogyha... Nagyon vicces. Egy nagyobb fog jönni. Tudom, én nem vagyok olyan. Gyors! Én meg nem nézhetem. Ez egy lesz hangja. Ezt látták? nagyon Ezt látták? Én hallottam az én néniéktől is. Az menő. Atya úristen! Ne szagolgassad meg, illata van. Inkább fogjátok be az orrotokat. Ez rohadt büdös. Ne szagolgass meg, Neki Zsolti, hogyha megadod a izédat, annyira jó illata van, anya. Nem, ez rossz. azt olyan, mint egy ez olyan, mint egy atombomba füstje. Végét fogod, Én nem is. legyezel senki fele. Zsolti is. Elfogom. Hármat hoztál? 3x3 csillagszóró. Igen. Nem kell eldobni, jó? Jó. Zsolti, ezt nem kell, csak így. Így magadtól előrefele. Álljatok messzebb egymástól. Na mi Én van? most nem akarok tűzijáték. Ez nem tűzjáték. Ez csillagszóró. Csillagszóró neki. Anyám! Na jó. Árpi, ne nyomjad már neki! Nem jó. Hát én húzom lefele, te meg nyomod lefele, vagy fölfele. Anyámat is. Au. Ezen 2 is lesz. Tessék. Én nem kérek. Én szeretem, csak nagyon... What a spicy, la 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 la. Anyukád mindjárt leér. La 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 la. Majd a végén én elhajítom. Ne hajítsd el, hanem ide a kapud előtt ebben, jó? 3, 2, 1. Ott a macska! 3, 2, 1. Hol a nagy civilizsák? Gyertek, még van egy pár darab, azt eldobom a színűben. Ja, fölmegyünk inni. Várjatok! Figyeljék, szálltáfel! Ha. Ó, láncfűrész! Ez a pörgentyű. Az a kis pörgentyű. Van még ilyen, de nem adom a kezedbe, érted? Mert nagyon veszélyes. Árpi, gyere el! Nem taposgatjuk. Miért? Ne kívül a szipem. Azt működtetnek rajtad sorra. Zsolti, mindjárt leszámít tűzjátékpatron. Azt így eldobja anyukánk, az Zoli, nem. berobban. Nem, mert azt is meg kell gyújtani. Nem csak úgy. Nem baj, hogy nem láttam jól.
Picit bungee-t odaadtunk. Merre menj? Mennyire menjek még Jaj. el tőled? Ez szegényes. Hát mert belement a fűbe azért. Hát is levideóztam szegénykét. Ott a füst, azt is. Anya, mikor fog jönni a tűzjátékpatron? Anya, ezt a... Rohadtul nem látok, ha elém állsz. Ó, most jön a tűzjátékpatron. A Igen. játékpatron, azt az Nem. egyiket nem gyújthatunk. Nem gyújtunk. Gyújtsad, majd beszélünk. gyújtsad, majd felrobban a kezedbe. Ja. Leraktál ide? Nem érted meg. Tőlük. Igen. Ja. Azt nézhetsz az ablakból. Azt nézhetsz az ablakból. Az anyával mit csinálsz? Azt fel fog menni? Nem. Olyan, mint az előbb. Nem érdekel. Wow. Nagyon bébiknek való. Dehogy. Nézd, hogy közel vittem. Bébi játék. Dehogy. Nem, ebből sokat leszoktak rakni. Na gyertek oda be az Sokat leszoktak rakni. Ezeket még eldobálunk. Arra menjél, nem adom oda, akárhogy is akarod. És utána ne gyújtsuk azt a papírt. Wow, ez a vág. Gyerekjáték. Gyerekjáték. Ez olyan, mint hogyha sok patront eldobnánk. Ja. Gyerekjáték. Gyerekek. Figyelj, Zsolti. Ez szokoltűz. Ja. Ez gyerekjáték. Na, És mi lesz azzal a többivel? És majd később